I hope you're recording the call. For those who don't know me, my name is Malcolm Peters. I'm an Emerald Director based in the United Kingdom. I'm working with Paula Pritchard and GPG Group. We work independently to try and inspire, motivate, and train the teams that we've built. We work as a group, and we're trying to build up the Hungarian group at the moment, as well as other groups as well. Tehát azok, akik nem ismernek, Paula Pritchardnak a csapatában dolgozom, és közösen, de egymástól függetlenül segítjük ezt a csapatot, hogy minél több segítséget kapjon. I went to a very interesting meeting yesterday. I went to a Facebook training meeting yesterday. Tegnap egy nagyon érdekes Facebook tréningen vettem részt. The guy I met there makes about £250,000 per month. Akivel ott találkoztam, az olyan 250,000 fontot csinál havonta. Very, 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 very serious money. Nagyon-nagyon sok pénz ez. And of course, they don't give you all the information because they're trying to sell courses for $6,000, $10,000, $14,000 to learn what they are doing themselves. Tehát nem mondanak meg mindent, nem adnak közre mindent ezeken a tréningeken, mert további tréningekre akarják invitálni az embereket, ezek ilyen 60-70 000 dolláros kiadások. But I picked up some very interesting information which I will share with you. Nagyon sok fontos infót kaptam, amit megosztok veletek. I think it's unfortunate people don't realize the power of YouTube. Nagyon sajnálatos, hogy a YouTube erejét nem sokan ismerik. Now, let me tell you what this man has been doing. He has been building up a subscriber base, which means people who want to hear what he has to say on YouTube. Tehát ez az ember azt csinálja, hogy regisztrátorokat keres, tehát azokat próbál. I want to write this down, that there were some very interesting statistics I learned yesterday. Írjátok a következőket le, amit megtanultam tegnap. First of all, on YouTube, the average time that people watch a video is 10 minutes, average. Átlagosan 10 percig nézik az emberek a YouTube-ot. On Facebook, it's 1 minute and 24 seconds. A Facebookon ez pedig csak 1 perc és 25 másodperc. So if an advert goes over 1 minute and 24 seconds, you will have a problem. Tehát azok a hirdetések, ami ezeknél több időt vesz igénybe, az a problémák lesznek. So that was very interesting because I sat down with my mouth open and I thought, wow, because we always use adverts or we put videos which are 2 minutes, 5 minutes long. Tehát itt elcsodálkozott, mert általában mi olyan videókat teszünk fel, ami 2 és 5 perces hosszúságúak. Now, a few weeks ago, when I spoke to all of you, I asked everyone that all of you really, really need to organize some videos. You need to put together videos of before and afters. Just bear with me a moment, please. Before and after videos. Tehát pár hete, amikor beszéltünk, akkor arra kértelek titeket, hogy csináljatok ilyen before-after videókat. Most valamit csinál, azt mondta, hogy várjunk. Okay, so I want to ask how many of you on this group in Hungary have actually made any videos at all? How many people have done that? Kik csináltak videót? Hands up. You can type. There is a button. Írjátok meg vízibe, vagy gépeljétek be, vagy... See, everybody's waiting to make a lot of money with Jeunesse, but they're not taking the basic action that's required for you to become very rich. Tehát mindenki azt várja, hogy majd a Jeunesse milyen gazdag lesz, de a legalapvetőbb dolgokat nem tesszük meg azért, hogy... Because those people who have done that, I see someone in the chat here, so that's great, Csaba has done that, but most people haven't made a video of any type. Tehát néztem most, hogy kik írtak vissza, látja, hogy Csaba például megcsinálta, de a legtöbbünk nem végezte el ezt az alapvető műveletet. I totally understand because most people don't like their own look. I don't like to see myself on pictures. I don't like read. I don't like people who like to be in front of a crowd and videos. Deep inside, I don't like it that much. I don't like to see myself on video or photo. I don't like it. Ezt meg is értem, mert általában az emberek nem szeretik saját magukat látni, és se szeretem magamat fotón vagy videón visszanézni.
it's normal instinct for people to do that. Ez egy teljesen normális reakció. But there is a really bad interruption. Can somebody, Stefan, Lizzie, can you please check? And Peti iPhone-ját kellene némítani, mert nagyon rossz. One moment, please. I need to focus. Kovacs Rosman, can you please mute your phone, please? I'm talking. Oh, there's you. So I don't know who it is then. I don't know who it is. It must be someone who is... Peter, iPhone. Peter. Yeah, thank you. Great. Thank you very much. Okay, so let me just go back to what I was saying because I would lose my... It's very important. But I still do videos. I do photos because I switch off my mind because my instinct tells me I'm running a business and I'm basically, if you like, an actor in a business. So I just do the job I have to do to reach the goal that I have to reach. Tehát én is így gondolom, és úgy azt próbálom csinálni, hogy kikapcsolom az agyamnak azt a részét, ami ellenáll, mert tudom, hogy az üzletnek szüksége van arra, hogy megcsináljam ezt. Do you all understand how powerful a video of before and after in Hungarian is? Do you all understand? Mindenki érti, hogy mennyire fontos a before-after videóknak az elkészítése? Because if you don't understand, I need to tell you again today, for the last time, that you need to understand that people who have never seen this product, when they see that reaction, it's always amazing for them. Always. Mert azok az emberek, akik még nem látták ezt a terméket, azoknak egy hatalmas élményt jelent találkozni vele. One of the girls who put the first video, which went viral around the world, she made nearly now $400,000 from one video. One video, $400,000. Tehát az a lány, aki még az elején csinált egy ilyen videót, az $400,000 bevételt vetett szert. When you go on YouTube, how many videos do you see with before and after speaking Hungarian? How many? I didn't see nothing. Tehát ha felmész a YouTube-ra, láttok magyarul beszélő kisfilmeket? Én egyet sem láttam. Now, I wish I could speak Hungarian because I personally have no fear to take the product, put it on my head and make a video, but I don't speak your language. Ha én beszélnék magyarul, akkor biztos, hogy megcsinálnám és föltenném ezt a... So they can say to me, Malcolm, why haven't you made a video in English? Akkor kérdezhetjük, hogy miért nem csinálod Malcolm angolul? Because there are hundreds of videos in English. Azért, mert rengeteg százával vannak ilyen videók, ami angolul van. But there are no videos in Hungarian. De magyarul nincsenek. So I want you to listen to me carefully. This guy and one girl in my team who is what we call an influencer. Influencer is somebody who has YouTube or Facebook where thousands of people listen to these people and take action. Influencer. Tehát van egy influencer, vagyis befolyásoló, és ez segít most engem a munkámban, itt meg ez a fickó, akiről beszéltem. 3 years ago, my influencer in Mexico had nobody on her YouTube. Nobody. Tehát 3 éve ennek az influencernek a YouTube-on még egyetlen követője sem volt. Now has more than 400,000 people who follow her on YouTube in 3 years. 400,000. Azóta már 400,000 követője van a YouTube-on. She makes a lot of money just telling people about products or whatever she's talking about. People get excited about it. Someone is interrupting my call. Csak abból csinál pénzt, hogy megosztja ezeket a videókat. Ildikó, légy szíves, tedd mute-ra, hogy hívják oda a telefonodat. Zajokat hallunk. Bocsi, rendben. Meg mindenki, aki esetleg nincs mute-on, de mindenki ott van most már rajtam kívül. Thank you. It's very distracting. It's very loud for me. Okay, so I'm going to give you some tips. If you follow them, that's great. And I'm going to spend a bit of time to go through another piece of training. Oké, adok néhány tippet, aztán átmegyünk egy másik tréning területre. Christmas is coming in just, what is it now? Less than 8 weeks, 9 weeks, Christmas is coming. 8 héten belül itt a karácsony. And Christmas is a fantastic time to introduce our products to a majority of people, interesting products.
Tehát az érdekes termékeket ebben az időszakban nagyon hatékonyan be tudjuk mutatni. I don't know in Hungary, but in Europe, we are always looking for interesting gifts to give to people. I don't know if you do that in Hungary. We give presents to people at Christmas. Nem tudom, mi a helyzet Magyarországon, de mi felénk nagyon érdekes karácsonyi ajándékokat próbálunk adni az embereknek. What better present can you give than 5 of these, or even just 3 of these with another gift, just to start talking and getting people introduced to this product? What better gift can you give? Hát milyen jobb ajándékot tudnál adni, mint 3 vagy 5 ilyen kis fiolát mellé csomagolsz a dobozba, és ezzel népszerűsíted This a is terméket. better than socks and pants and wine and vodka. Sokkal jobb, mint az okni, meg a nadrág, meg a bor, meg a vodka. So you need now to start finding ways to get a lot of people interested in the product so that later you can talk to them about the opportunity. Tehát most az a feladat, hogy minél több olyan módszert találjunk, amivel az emberek érdeklődését föl lehet erre a termékre kelteni. Secondly, how many of you think that your own video of you using a product and seeing a transformation when you send it to someone is more powerful than somebody else's video? How many of you think that your video will be better than somebody else's video? Tehát ki gondolja másképp, hogy a te saját videód nem jobb elküldeni és megosztani, mint egy idegené? It's a good question. Ez egy jó kérdés. Now, whether you do it or not, I'm not your boss. I'm just here to help you. I just believe that the first few people in Hungary in these next few months, we will find them who listen to what I'm teaching them and they do this job exactly like I show them, are going to become very wealthy and are going to be the fastest rubies and emeralds in Hungary. I guarantee it. Tehát én garantálom, hogy ha mindenki azt csinálja pontosan, amit mondok, akkor nagyon gyorsan rubivá válik nagyon sok ember a csapatban. Everywhere I go, people say to me, Malcolm, but you don't understand the mentality of the people. Mindenhova, ahova megyek, azt mondják nekem, hogy Malcolm, te nem érted az emberek Well, that's very mentalitását. strange because I work in now more than 20 countries and all of them have different mentalities. But I know one mentality that everybody has. They all want to make more money. De mindenhol, amerre megyek, ugyanezt mondják, viszont mindenhol egy közös dolog van, hogy az emberek sok pénzt akarnak. So the next few weeks, I'm going to India soon, but in the next 10 days, 7 days, 10 days, I'm going to put together a simple guidelines of what you can do to start using your face or somebody else's face that you work with, where you are demonstrating the product and using your phone to get more leads. Tehát most az elkövetkező pár hétben, mielőtt Indiába megyek, azon fogok dolgozni, hogy összerakjak egy listát, ami abban fog segíteni, hogy a saját videótokkal, vagy más videójával hogyan tudtok minél több érdeklődőt megtalálni. Okay, I'm going to go through another part of my conversation called we'll stop the business about the videos because I've now talked to you guys about it for a long time. So I will drop that subject and move on to something else. Jó, akkor most térjünk át egy másik témára, és leállítom a videót. Okay, now can you all see my screen? Látjátok a képernyőt? Yeah, can you see it, Andrea? Yeah. Yeah, I can see. Excellent. Okay, this is something I did in 2015. We're going to go through it quite quickly, and then Gyorsan átmegyünk ezen, ez a 2015-ös prezentáció, we are going to do a bit more work with this over the next 2 weeks. és a következő 2 hétben ezen fogunk együtt dolgozni. Now, before I go further, I was supposed to give you all a PowerPoint today, but I went on my training yesterday, so it's going to be tomorrow or day after that we will start giving you all PowerPoints. Úgy terveztem, hogy elküldöm nektek ezt a PowerPoint videót, de tegnap a tréning miatt nem tudtam befejezni, de majd talán holnap. We're going to talk about objections when people say things to you and they ask questions. I don't know how you say objections, but when people give you objections in this business, what do you do and how do you deal with them? Most arról fogunk beszélni, hogy a kifogásokat hogyan kezeljük. The first thing I tell people is that your mindset, even in the training that I did yesterday with these people making hundreds of thousands of dollars every month, the number one thing they all talked about was mindset, making sure that your mind is right.
Tehát a következő nagyon fontos téma az, hogy a gondolkodásodat alakítsuk ki, mert ez egy nagyon fontos momentuma az egész üzletnek. So before we talk to people we are contacting us or we are contacting them, we need to make sure that we have the right attitude and the right posture. Tehát mielőtt az emberekkel elkezdünk dolgozni, akkor arról kell meggyőződnünk, hogy jó magatartásban és jó körítésben. And to me, it's more important that your attitude and your posture is right rather than you being an expert like a professor who knows all the answers. Tehát a magatartásunkat kell ráhangolni az üzletre, ez sokkal fontosabb annál, mint hogy mindent ismerjünk a termékről. Your attitude and mindset and your enthusiasm is more important than knowing exactly what to say and when to say it. Tehát sokkal fontosabb a magatartásod vagy lelkesedésed, mint az, hogy milyen professzionálisan közlöd a mondandódat. People listen to the music in your voice, not the words that you speak. Tehát az emberek a hangod zenéjére figyelnek, nem pedig arra, hogy mit próbálsz elmondani. You have to be in the good mood. You have to believe in what we're doing, and this is more important than knowing all the answers. Tehát jó hangulatban kell lenni, legyél pozitív hangulatban, ami sokkal fontosabb. You must remember, in the system I'm developing for you, which I use in my other teams, we are interviewing people. We are not convincing them. Tehát nagyon fontos, hogy a többi csapatommal is azt tudatosítom, hogy interjúoljuk az embereket. We're not trying to sell them anything. We're not trying to convince them of anything. We are going to be their guides, and we are interviewing them to find out if they're the type of people we want to work with. Tehát nem eladni akarunk nekik, hanem megtudjuk tőlük, hogy ők mit szeretnének ebből az üzletből kihozni. We are in the sorting business. We're not in the convincing business. Tehát nem a meggyőző üzletben vagyunk, hanem a válogatós üzletben. First of all, preparation is the key. You need to be comfortable with the way you deal with people, and you need to practice what to say and how to say it. Tehát az előkészület nagyon fontos, gyakorolnod kell, hogy mit mondjál és hogyan mondjad. You don't need to know all the questions and you don't need to know all the answers. Nem kell minden kérdést ismerned, és minden választ sem kell tudni. If somebody asks you a question and you don't know how to deal with it, you should tell the person that's a good question. I don't know how to answer that question. I'm new in this business, but I have someone in my team who will help you with that. Let me write your question down. Hogyha nem tudod a választ a kérdésre, akkor nem kell kitalálni semmit, mondanod kell, hogy hát ez egy jó kérdés, én nekem is utána kell néznem, és hadd térjek vissza a válaszommal később. I wish you could all understand. There are people tonight at home who are praying for something like what we have to come into their life, to change their life, to help them to make more money. They are praying for something that might help someone who is not very well in their family. People are waiting for people like us. You better start believing that. Tehát jobb, ha elhiszitek azt, hogy rengeteg ember van, olyan ember van, aki azon imádkozik, hogy bárcsak valami olyan üzleti lehetőség jönne szembe vele, amilyennel mi magunk is itt foglalkozunk. Stefania Legato, Damien, who are European, Paula Pritchard, Kathy, who are my friends and my mentors, they will all tell you the reason we are so passionate about doing what we do is we really can change people's lives, and we have done it. Tehát a Katie is, Paula is, és többen, akiket említett az előbb, tudják azt, hogy amit csinálunk, az nagyon sok embernek az életét megváltoztat. We can help people mentally, emotionally, financially to do more, to be more, to have more. Tehát az embereknek mentálisan, pénzügyileg tudunk segíteni és elhitetni, hogy többet tudunk lenni és többet el tudunk érni. We are looking for people who are looking. We are looking for people who are open-minded. We're looking for people who want and need more. Olyan embereket keresünk, akik keresnek valamit, és akik többet akarnak valami, sokkal többet létrehozni. We're not looking for time wasters, egomaniacs.
Nem keressük az időbecsérlőket, egomániásokat. We're not looking for greedy people. Nem keressük az önző embereket, zsugori We're not embereket. looking for kangaroos who jump from one business to another business to another business like Tibor. We're not looking for kangaroos. We're looking for people who are loyal, who understand that we are working with the best company in the last 100 years. Tehát nem az olyan kengurukat keressük, mint Tibor, aki egyik üzletből ugrál a másikba, hanem aki lojális és We are not looking for cynics or skeptics, and the worst ones are people who are experts, but they are broke. They have no money. We don't want cynic, skeptics, and experts who know everything about nothing, but they have no money. We don't want those people. Tehát nem keresünk se a szkeptikusokat, tehát a hitetleneket, se azokat, akik mindent tudnak, de attól még pénzük az nincsen. The only way we're going to find the people who are looking for what we have is by talking to absolutely as many people as we can. Tehát minél több emberrel akarunk találkozni, akik valamit keresnek, hogy megismertessük. We're looking for serious people, not curious people. We're looking for people who want to take action now. Nem kíváncsi, hanem komoly embereket keresünk, akik most akarnak lépni valamit. We're not looking for people we have to call them every day. Oh, we have a call tomorrow night, join us. Oh, come to this meeting. Oh, do this. All the time we're chasing them. We are not in the chasing business. Tehát olyan embereket keresünk, akiknek elmondjuk, hogy lesz holnap egy ilyen megbeszélés, gyertek, aztán nem mutatkoznak. Tehát komoly embereket keresünk, akik akarják csinálni ezt az üzletet. We are nobody's boss. We're not their boss. Senkinek nem vagyunk a főnökei. Okay, so we can't tell them what to do. We can just guide them. Nem mondjuk meg, hogy mit csináljatok, csak guide-olni. I'm going to give you some advice, good advice. If there are people in your team that don't come on calls, that don't call you regularly, and who are not hungry, forget them and move on. Tehát azokat az embereket, akik nem keresik a társaságokat, hogy megtudjanak minél többet, azokat anyagold. We're looking for people who are dissatisfied. They're not happy. They're looking for more. Tehát olyan embereket keresünk, akik nem elégedettek, valami többet szeretnének. We're looking for teachable people, not people who know everything about nothing and have no success in our industry. We're looking for people who want to learn. Tehát olyan embereket keresünk, akik tanulni akarnak, nem olyanokat, akik mindent tudnak, de mégse tudnak semmit felmutatni. We're looking for likable people. Tehát szerethető embereket keresünk. People who are positive, energetic, not losers and time wasters. Pozitív, energetikus embereket keresünk, nem pedig az időrablókat. We're looking for hungry people who want more in their life. Éhes embereket keresünk, akik sokkal többre akarják vinni az életben. We're looking for people who are fun to be with, fun to talk to. We're looking for influential people. Tehát olyan embereket keresünk, akikkel jó együtt lenni, és befolyásos emberekké tudnak válni. We're looking for people who are respected and they're liked. Ja, hogy keressük azokat az embereket, akiket nagyra becsülnek mások és szeretnek mások. Like for example, I met Peter, who is the coach. I like him and I respect him. He's on the call today. Tehát én például találkoztam Péterrel, akit sokan tisztelnek, és én is szeretem őt. He's absolutely the perfect guy. He's also fun to talk to. He's fun to be around. He's a good guy. Egy jó ember, jó vele együtt lenni, vicces. In our business, leaders are people who have a position that needs leadership. In other words, leaders in our business are people who understand that our business is also about leadership. We have to teach people what we learn. Tehát olyan embereket keresünk, akik fogják az adást, hogy amit mi csinálunk, az mások megtanítása. Tehát mi vezetők is másokat tanítunk. So if we can find people who have a job where they are already leaders, they are very good for our business.
Tehát olyan emberek, akik a jelenlegi munkájukban is vezetők, azok nagyon jók nekünk is. We're looking for people who know a lot of other people and they work with a lot of people. Tehát olyanokat is keresünk, akik sok embert ismernek, és sok emberrel dolgoznak. We also want to look for people who want to look good and they want to feel great. És olyan embereket, akik jól akarnak kinézni, és jól akarják érezni magukat. The world has billions of men and women, and from those billions, there are millions who are waiting, praying, and dreaming of a business like ours. Tehát a világ tele van emberek millióival, olyanok férfiakkal és nőkkel, akik várnak valamire, imádkoznak, álmodoznak, hogy olyan üzlettel találkozzanak, mint amilyen. The machine has started. We're making more and more millionaires faster and faster and faster. Tehát a gépezetbe indult, egyre gyorsabban és gyorsabban el lehet emberekkel jutni magasabb fokokra. We're changing people's lives. We're transforming people. We're proud and excited about what we do. Tehát megváltoztatjuk az emberek életét, és teljesen más életminőséget tudunk biztosítani nekik. Some of those diamonds you see there were just people like you. Some of them were housewives. Some of them, yes, before had a team. But many people in the East who joined us started just like you from zero, and they became heroes and diamonds in their first 3 to 8 years in this business. Tehát nagyon sok olyan gyémánt van az üzletben, akik nulláról kezdték, otthon voltak, és semmiféle komoly tevékenységük nem volt, és a nulláról eljutottak olyan szintre, akár távol-keleten is, hogy kiemelt gyémántok lettek belőlük. You must expect people to say no, and you must be happy. There is nothing that comes easy in life. There is no such thing as get rich quick. Tehát semmi nem jön könnyen, tehát mindenért meg kell dolgozni. You need to get 20 to 50 no's at least, and you need to recruit right people. Tehát 20-50 nem választ kell kapjál ahhoz, hogy Every diamond I know has had at least in their life in this business more than 1,000 no's. Tehát minden gyémántot, akit csak ismerek, legalább I'm very happy. Nem választ kapott. I'm very happy to have up to 1,000 no's if I make $135,000 a month. I'm very happy with that mathematics. Hogyha tudok $135,000 csinálni egy hónapban, én nagyon elégedett vagyok, akár 1000 nemmel is. Even if you get 100 no's and you can make $5,000, $10,000, $15,000 a month, is it worth it? Még ha csak 100 nem választ kapsz, de tudsz, tudom én, $10,000 csinálni, akkor kit érdekel? It's your future, it's your choice. Ez a te jövőd, ez a te választásod. I will teach you how to build your business deep in this business. In other words, to build your business deep. It's very hard to explain, but I will teach you how to build your business deep over the next 3 to 5 years so you can find your diamonds, you can find your emeralds, you can find the precious stones. Megtanítalak benneteket, hogy hogyan kell mélységében az üzletedet építeni, hogy 3-5 év alatt eljuss egy gyémánt szintre. I'm going to give you a piece of advice. Adok néhány tanácsot. Don't talk too much about the products. Ne beszélj túl sokat a termékekről. What I mean about that is give them information about your testimonial. That's good. You can talk all you want about your testimonial. Tehát ez alatt azt értem, hogy a saját tapasztalataidat add tovább az emberek. Never, ever, ever try and give them bits and pieces of the story of Jeunesse and bits and pieces of all of our product, because you will look like the person in this picture. Tehát ne próbáld a Jeunesse teljes egészébe bemutatni, illetve a termékek minden kis részletét bemutatni, mert úgy fogsz kinézni, mint ez a képen levő figura. Remember, you can't say the wrong thing to the right people, and you can't say the right thing to the wrong people. Tehát emlékezz arra, hogy nem tudod elmondani a jót a rossz embernek, vagy a rosszat a jó embernek. Don't become an expert and answer all the questions. That is not easy to duplicate by your team. Ne akarjál szakértő lenni, mert akkor mindenki azt hiszi, hogy ezt kell majd multiplikálni. Tehát más is azt hiszi és megijed, hogy
hú, nekem is igen ezt You might have seen this before. Don't go into too much details about the product and the company in a short call because you think you are explaining the Mona Lisa, but they are seeing in their mind the picture of Shrek's wife. Ja. Tehát, hogyha a telefonon például mindjárt sok-sok információt próbálsz átadni, akkor magadat úgy érzed majd, mint Mona Lisa, de valójában, aki hallgat téged, Shrek feleségére fog. Don't ever try and quickly explain things to people. Ne próbálj gyorsan elmagyarázni embereknek dolgokat. Nobody can see the whole picture of what we have with just a few facts. Nem látja át senki a teljes üzletet, csak néhány tényt kell tudnunk. Your role is to be a guide, that's all. To be a guide and invite people to get all the information they want without any pressure, without any obligation. Tehát a mi szerepünk csak az, hogy guide-ok legyünk, hogy mondjuk magyarul, már nem tudok magyarul. Tehát az üzletben, hogy próbáljuk az embereket hozzásegíteni a tudnivalóhoz. Nem kell mindent tudnunk. We just want to show the way and get them to see the bigger picture. Tehát meg kell mutatnunk, hogy lehet hozzáférni a teljes kép megismeréséhez. You've seen those pictures before, we covered it before. Expect the no. Every no is worth 20 to 30 euros. Yes, it is. I will prove it to you. Tehát be fogom bizonyítani, hogy minden nem válasz is 20-30 eurót jelent. And you must know that there are people like these, like the Neanderthals and Borat and all of these idiots who are there to make our life a little more difficult because no money, no honey, no play, no pay. Tehát tudnunk kell, hogy a világ tele van ilyen emberekkel, mint a képen látunk, de ezekkel nem kell foglalkozni. If you start letting these people stop you from going to your castle and getting your money, they have won the game, not you. Tehát, hogyha hagyod, hogy ezek az emberek rátelepedjenek a hangulatodra, akkor ők fognak győzni veled It'd be szemben. so sad if the guy in the green swimsuit is the kind of person that can put you off your dreams. Tehát az nagyon szomorú lenne, hogy abban a zöld fürdőruciban lévő ember lenne befolyással az életedre. And if he does it, you deserve not to be in this kind of business. És ha mégis megteszi, akkor nem is érdemled meg, hogy ebben az üzletben dolgozz. Don't let objections scare you. Ne hagyd, hogy a kifogások megfélemlítsenek. Just see them as a request for help, that people are asking for more information before they make a decision. Próbáld úgy fölfogni a dolgot, hogy az emberek több infót szeretnének, mielőtt még döntenek. There is no formula that fits all objections. Nincs semmi olyan formula, ami mindenféle kifogást tud But we kezelni. want to find out when people are talking to us, are they lying or are they looking for more information? Are they lying to us? They're not interested, or are they looking for more information? We need to find out. Tehát ki kell találnunk a beszélgetés közben, hogy az emberek hazudnak nekünk, hogy csak úgy csinálnak, mintha érdeklődnének, vagy valóban szeretnék az üzletet. 30 years ago, I learned 3 magic words. 30 éve megtanultam 3 mágikus szót. Feel, felt, found. Érezd, érezted, megtaláltad. So whenever people speak with me, I always say to them, I know how you feel. Tehát mikor találkozom valakivel, mindig azt mondom neked, igen, tudom, hogy érzel. Or I can say to them, I know a lot of people how a lot of people feel like you feel. Vagy mondom nekik, hogy nagyon sokan úgy éreznek, mint te. They all felt the same way when they first looked at our business. Ugyanezt érezték, mikor először megismerkedtek az They üzlettel. all felt the same way when they heard about this product. Ugyanezt érezték, mikor erről a termékről először hallottak. But they found, once they found out more information about our business, that it really was as exciting as we told them. De rájöttek, hogy amint minél több infót megtudtak az üzletről, akkor ez az, amit kerestek. És But they megtalálták. found when they started taking Finity that it really did help their life. When they started taking resveratrol, it really did help them. They found that when they took the product, that it really did help them. Tehát rájöttek, hogy amikor elkezdték használni, szedni a terméket, a Finitit vagy a Reserve-öt, akkor valóban hatott a termék. You have to listen. You have to ask questions. You have to have short explanations.
Figyelned kell a kérdéseikre, és rövid magyarázatokat kell adnod. One of the greatest things I can teach you tonight A legnagyszerűbb dolog, amit meg tudok tanítani ma este, is a sentence I created to teach tens of thousands of people who I've trained in business and networking for 30 years. ez egy olyan mondat, amit a 30 éves networkölésem alatt tapasztaltam. And really, it is designed to make sure that we find out whether this person is telling us the truth and they want more information, or that they're lying and that they're not interested. Hát ez egy olyan mondat, amivel rá tudunk jönni, hogy az ember, akivel beszélünk, az hazudik, vagy Whenever komolyan someone gondolja. gives you any objections, you can try to use this. You can say to them, first of all, let me give you an example. Whenever someone gives you an objection, like, I don't have time, Tehát például, hogyha valaki azzal kifogással jön, hogy nincs időm, I don't have money, vagy nincs pénzem, this looks like pyramid selling. ez úgy néz ki, mint egy piramis üzlet, I don't like network marketing. nem szeretem a hálózatépítést, You always start the conversation like this. mindig így kezd a beszélgetést, You say to them, I understand. mondd azt nekik, hogy értem, And then you use these exact words, and Andrea is going to translate them in a few moments. These exact words, write them down. pontosan ugyanezeket a Exact szavakat words. használd, amit most el fogok mindjárt mondani. You obviously have a good reason for saying that. Neked egész biztos megvan az okod, amiért ezt mondod. Do you mind if I ask you what it is? Nem bánod, hogy ha megkérdezem, mi ez? Example, I don't have any time. Például nekem nincs időm. I understand. Értem. You obviously have a good reason for saying that. Do you mind me asking you what it is? Biztos megvan az oka, amiért mondod. Megtudhatom, mi az oka? I don't have any money. Nincs pénzem. I understand that. Értem. You obviously have a good reason for saying that. Do you mind me asking you what it is? Biztos megvan az okod, hogy miért mondod. Megkérdezhetem, mi az oka? Malcolm, I don't like you. Malcolm, nem szeretlek. Before I hit you, I understand. Mielőtt megütlek. Értem. You obviously have a good reason for saying that. Do you mind me asking you what it is? Biztos megvan az oka, miért mondod. Megtudhatom, mi az? I want to think about it. I want to think. Gondolkodni akarok róla. Now we're going to go through some objections. Okay, I'm going to give you some examples. Most pár olyan kifogást fogok mondani, amire példákat These are találom. different objections and ways that I deal with them, and I'm going to show you exactly how I deal with them. Okay, one of the biggest ones, I want to think about it. Tehát a legtöbb ilyen kifogás itt van összeszedve, és ezek a I need to do some research. I need to do some research. kell pár kis kutatást csinálnom. And I put there, you need gas mask for that because they're talking BS. Tényeken? What is that? I said on there, I said it's time to put a gas mask because they're talking bullshit basically. Jó, oké. Tehát ilyenkor föl kell venni a gázmaszkot, mert lószarról beszélnek. So I always tell people, they said to me, well, you know, Andrea, thank you for your presentation, but I really want to think about it. Hát igen, mondhatják az emberek, ó, Andrea, köszönöm a prezentációt, majd gondolkodom róla. I start by saying, Akkor ezt mondom. I'm so glad you said that, Andrea. Nagyon örülök, hogy ezt mondtad, Andrea. Because if you weren't really interested in what we have, there would be nothing for you to think about, correct? Mert hogy valószínűleg nem volt semmi érdekes, amit mondtunk, tehát nincs is miről gondolkodnod, ugye? Tell me what it is that you need to know more about. How to make $250 to $500 per week? Mondd el, hogy mit nem tudsz, hogyan csinálunk 250-től 500 eurót hetente, with our 9-year-old business, Spare Time, egy 9 éves üzletben, mellékállásban. or more information about our products that have excited hundreds of thousands of people to join us in 150 countries.
Vagy olyan termékekről, amit már világszerte ismernek 150 országban, és több mint 600 000 ember használja és csatlakozott hozzá. This particular objection, I want to think about it, is to find out the truth. Is this person really want to think about something, or they just lying to us and it's not of interest to them? Hát az ilyen kérdésekkel akarom valójában tesztelni, hogy ezek az emberek valójában hazudnak, vagy tényleg érdekli őket az üzlet. If they say to you, I need more information about the product or the more information about the plan, then you know that they are telling you the truth. Tehát, hogyha azt mondják, hogy szeretnék az üzletről vagy a termékekről több információt kapni, akkor már tudod, hogy valóban igazad. But if they just say to you, no, I just want to think about it, De ha csak azt mondják, nem, csak gondolkodni akarok, then it's a lie. akkor hazudnak. And you must smile and say, you can think about it all you want, get back to me when you're ready. Oké, akkor mondhatod azt mosolyogva, hogy nyugodtan gondolkodjál, aztán hívjál vissza, amikor készen állsz. Here's a classic example of a very powerful thing that people say to you, oh, this looks like pyramid. Ez is egy olyan következő kifogás, amit szoktak mondani, hogy ez úgy néz ki, mint egy piramis. You can use both the things I taught you. Mindkét dolgot, amit tanítottam, lehet használni, mondhatjátok. You can either say, I know how you feel. Mondhatod azt, hogy igen, én tudom, hogy érzel. When I felt, when I saw this, I felt the same. Mikor én először láttam, ezt én is így éreztem. But I found when I checked the plan out, it is nothing like a pyramid because I can make more money than the person who brought me in. De amikor rájöttem, hogy megnéztem, megismertem az üzletet, rájöttem, hogy sokkal több pénzt tudok ezzel keresni, mint az az ember, aki behozott engem. Or I can have a big smile. Whenever someone says to you, oh, it's like pyramid selling, they think you're going to run away and, you're going to be afraid and you're going to think, oh my God, you have me. They are expecting a bad reaction. Only idiots and stupid people really will say to you, oh, Andre, it looks like pyramid selling. They're trying to upset you. Tehát próbálnak azok az emberek, akik ezt mondják, hogy ez úgy néz ki, mint egy piramis, hogy téged elkertelenítsenek. They're being obnoxious. Big what? Obnoxious. They're being bad. They're being bad. Tehát ezek csak ilyen rossz emberek, rosszak. You must always have a big smile when they say that. Tehát nagyon csak mosolyogjál, amikor ezt mondják. And then you smile and you say, you obviously have a good reason for saying that. Do you mind if I ask you what it is? Mosolyogva kérdezd meg, hogy meg tudod mondani, hogy mi az oka annak, amiért ezt gondolod? Then you give them a piece of paper and a pen and you say, show me exactly what you mean, please. Akkor adsz neki egy kis tollat papírral, és megkérdez, hogy rajzolja le, hogy mi is ez tulajdonképpen. They'll draw a stupid pyramid with someone on the top and someone on the bottom. És akkor rajzolnak majd egy buta piramist, aminek a tetején van valaki, alatta meg többen vannak. You say to them, oh, you mean like your job? És akkor azt mondod, ilyet olyan, mint a te munkád, nem? I'm sorry, but our business is nothing like that model. Nem, sajnálom, az mi üzletünk, hogy egyáltalán nem And ilyen. you can tell them a story. Like I tell them a story about something that happened in my team. In where? In my team. You can tell them a story. Like I tell them a story what happened in my team. Ja, és akkor elmondhatsz egy történetet nekik, egy olyat, mint amit én is szoktam az én csapatomnak mesélni. The first person I brought in that made a big team with me, with no experience in this business, was Angelina Hummel. Angelina Hummel az én csapatomban dolgozik, aki egy hatalmas nagy hálózatot. She found a girl who had 5 children with no experience called Diana Bakker. Ő talált egy lányt, akinek Diana Bakker volt a neve, vagy hölgyet, 5 gyerek. In 10 weeks, in 2015, in 10 weeks, 15-ben, 10 hét alatt, it was June, July, August, I think, or June, July, or July, August, September. I can't remember. It was between June and September. In 10 weeks, Diana Bakker made $37,000. Diana $37,000 csinált június és szeptember közt 3 hónap alatt. Working with my systems. Az én rendszeremmel. Her sponsor made 3,400. Az ő szponzora 3,400-at csinált csak. How can it be a pyramid if her sponsor made less than 1/10 of what the person she brought in made? Hogy lehet ez egy piramis, hogyha az az ember, aki őt behozta, kevesebbet keresett? One of the ways, if you really want, you can say to people, this company and products have recently been in Vogue, Cosmopolitan, Elle, blah, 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 Dr. Show, Good Morning America.
el lehet mondani a termékről, hogy ezeket a Vogue-ban, meg a híres újságokban, meg Doctors magazinban is ismertetik. You ask them a question, you look at them straight with a smile. So, do you believe that the editors and the owners of Vogue magazine, the board of directors of the Doctor Show are going to talk about a stupid pyramid selling company on the biggest show or the biggest magazine in the world? Do you believe that? Akkor mosolyogva megkérdezheted a kételkedőt, hogy te el tudod képzelni, hogy a Forbes magazinnak vagy a Doctors magazinnak a szerkesztője jóvá hagyna egy olyan üzleti terméket a magazinjában vagy a műsorában, ami egy piramis elvre épül. And keep quiet. És maradj csöndben ezután. You can say our company has been around for over 9 years. We're turning over 1 billion a year. In September 2018, we did $200 million. Tehát és akkor egy kis idő után mondhatod, hogy ez a cég 9 év alatt megcsinálta az $1 milliárd, és 18-ban pedig a dupláját fogja megcsinálni. If our company was an illegal pyramid, would we survive 9 years and would we be able to have nearly 3 million people in our teams? És hogyha ez egy illegális piramis rendszer lenne, akkor ez már 9 éve még mindig talpon tudna lenni, és ennyi embert bír maga mögött az üzletben. Okay. Whatever the figure is, I think it's nearly 3 million people. And then you say to people, let me show you some more information and we can do some research together. És akkor azt lehet mondani az embereknek, hogy csináljunk egy kísérletet, egy kis kutatást. Question, how much do your serum cost? A kérdés, hogy mennyibe kerül a szérum? I always tell people it's about €3 a day for permanent and positive change to your skin. Tehát el lehet mondani, hogy 3 euró naponta ahhoz, hogy állandó és pozitív változás legyen a bőrödön. It will permanently remove lines and wrinkles, and it's a lot cheaper than Botox and surgery. Tartósan eltávolítja a ráncokat, és sokkal hatékonyabb és olcsóbb, mint a botox vagy a... I tell you what, let's meet and let me show you how well the product does. I'll even show you how to get the products for free. Tehát hadd mutassam meg, hogy működik ez a termék, illetve hogy lehet hozzájutni ingyenesen a termékhez. No obligation. How does that sound? Semmiféle elkötelezettség, mit szólsz hozzá? How much does the serum cost? Mennyibe kerül a szérum? If you show them pictures and you show them my presentation for the product and you say it's about €3 a day, which is a lot cheaper than Botox or surgery, the transformation is superb. Tehát, hogyha elmagyarázod... Sorry, I'm speaking very quickly. Again. So, another way, how much does the serum cost? Oké, tehát mennyibe kerül a termék? You can smile and say it's about €3 a day, which is a lot cheaper than Botox or surgery. Tehát mosolyogva mondhatod, hogy ez körülbelül 3 euró egy naponta, sokkal olcsóbb, mint a botox vagy az operálás. And the transformation is superb. Let me show you. És hogy a változás ez fantasztikus, hadd mutassam meg. Then you show them some of the pictures of a presentation which I have, which I will give you, about the products. És akkor meg lehet mutatni a prezentáció néhány fényképét, ami mutatja, hogy bizonyítja, hogy hat a termék. The results are so amazing. That's why Vogue, Elle, Cosmopolitan are all excited about our products and they're writing about it. És miután az eredmények olyan fantasztikusak, ezért jön a Vogue és a Cosmopolitan magazin, hogy írhasson róla. Why don't you come over to my place? We'll have a glass of wine. I can show you some interesting videos, show you some products, and even show you how to get them for free. Miért nem jössz el hozzám, ahol tudok többet mondani a termékről, ihatunk egy pohár bort, és még mutatok több képet is. Another way, how much does a serum cost? Mennyibe kerül a szérum? Tell me, Andrea, do you buy things based on price or value for money? Tehát mondd meg, hogy most te hogy választasz terméket ár szerint, vagy hogy milyen hatásuk van. These are the most important words. Ezek a legfontosabb szavak. Obviously, like most intelligent people, Andrea, Tehát a legintelligensebb emberek, you must say obviously, the word must be obviously, like most intelligent people, Andrea. If you feel what we have is great value for money, you will consider buying it. If you won't, then you won't, right? Tehát, hogy
természetesen az intelligens ember úgy dönt, hogy ha neki megéri ezt megvenni, akkor megveszi, ha nem, akkor nem. You must show them pictures. You must tell the story. Tehát mutatnod kell képeket, el kell mondani a történetet. You say to them, look, tell you what, come over. Let's show you a demonstration without obligation. You can see what this is all about. Tehát át lehet hívni őket, megmutatni, vagy megkérni, hogy jöjjenek át, ahol meg tudok több képet mutatni, eredményeket felmutatni a hatásról. You'll be really amazed, and you may see what's got so many of us so excited about making money and having fun. Tehát le fog nyűgözni, amit mutatok, és megmutatom, hogy hogyan lehet ezzel sok pénzt is keresni. And you can meet some super people. És sok fantasztikus emberrel tudsz találkozni. The products are expensive. Drágák a termékek, You must say this. el kell mondanod, What you pay for is what you get in life. amit fizetsz, azt kapod az életben. I'm sure, like most sensible people, Tehát biztos vagyok, hogy a legtöbb értelmes ember, you buy things based on price and value for money, right? tehát általában ár szerint döntünk arról, amit vásárolunk. It's always difficult when I'm doing this job with a translator. It takes twice as long. Tehát általában kétszer annyi idő ezt az egészet elmagyarázni, hogyha fordítani is kell. I will get this all translated in Hungarian for you. Ezeket mind magyarra fordítva meg fogjátok kapni. So I would just smile and say, okay, here's what I'll do for you. Let me demonstrate how this product works. Show you what it does. Csak mosolyogva mondd el nekik, hogy hát ez a termék így és így működik. And how you can really transform your skin. Then you can decide if it's value for money or not, okay? És aztán, ahogy látod, hogy változtatja a földet, majd te eldöntöd, hogy megéri-e a pénzt. All of you should look at the picture on the right-hand side. This is a girl called Bridget in Canada. Ez a hölgy itt a jobb oldalon, egy Bridget nevű kanadai hölgy. This reaction is more powerful and more exciting for more people than what they will get with Finity short term. Tehát ez sokkal értékesebb azoknak az embereknek, akik ezt a filmet használják, mint a... And more people will be interested to know about Jeunesse with ageless, serum, mask, and body renewal faster than with difficult products like Finity. Tehát az olyan nehézkes termékekkel, mint a Finity, sokkal nehezebb dolgozni, mint ezekkel a kozmetikumokkal, amik látható eredményeket hoznak rövidebb időn belül. The products are expensive. Drágák a termékek. What is your health worth to you? And what do you really feel about doing all you can to slow down the aging process? Mert mit jelent neked az egészség? Mit jelent az, hogy hogyan lehet az idősödést lassítani? With all of these objections, you can say, I know how you feel. I felt the same way myself. Tehát minden ilyen kifogásra ezt lehet mondani, hogy tudom, hogy érzel. Én ugyanezt éreztem, amikor találkoztam a termékkel. I found when I started using them, look, the reaction, that's why you must use the products. Look, this was my picture before, this is me after. De aztán elkezdtem használni, és nézd meg, itt van a kép. Mielőtt elkezdtem használni, aztán miután hatott. You must also, you can say to you, I'm teaching you all different ways. You will know when you have a conversation what is best to use. Tehát most próbálok pár olyan dolgot mondani, ami nekem hatott, de nyilván te is, amikor majd beszélsz emberekkel, a saját módodon mondod. A termékek drágák. You obviously have a good reason for saying that. Do you mind me asking you what it is? Tehát ha azt mondja, hogy drágák a termékek, akkor mondhatod, hogy hát biztos megvan az okod, hogy ezt nem. Oh, Andrea, I know how you feel. I felt the same way myself when I heard the price. But I found... Tudom, hogy érzel. Én is ezt így éreztem, amikor először hallottam, hogy milyen drága. But I found once I started using them and I understood what they were, they are excellent value for money. De aztán, amikor elkezdtem használni, akkor rájöttem, hogy nagyon is megéri a pénzét. A very powerful thing to say when someone says to you, the products are expensive. Tehát ez egy nagyon hatékony mód. Always smile. Arra. Mindig mosolyogj, amikor. Smile and say, really? Compared to what? Akkor kérdezd meg, igen, és mihez képest? Oh, I can buy this, that, the other. You said, but this is not a cosmetic. It's nothing to do with cosmetics.
Ó, igen, azt meg tudom vásárolni, de hát azok meg nem is kozmetikumok. I know how you feel. Tudom, hogy mit érzem. When I first heard about this product and heard the price, I felt the same as you. Mikor először hallottam a termékről, meg hogy milyen drága, ugyanezt éreztem én is. When I found out the technology and the fact that the product can change my skin and make me look younger, I really got excited and started using it. És amikor megismertem a technológiáját, meg hogy milyen módon hat, akkor nagyon izgatott lettem, és elkezdtem használni. Let me show you what this really is, then you decide. Hadd mutassam meg, hogy mi ez tulajdonképpen, és utána döntsünk. I've seen the products cheaper on eBay and Alibaba. Na de hát én láttam ezt az Alibabán sokkal olcsóbban. Your answer should be with a very strong voice. Well, let me tell you straight away, they are most likely to be fakes. És akkor most nagyon szigorúan csak ennyit mondjál, hogy az biztos, hogy azok csak. I've seen real Ray-Bans for $5 on these sites. Láttam én is Ray-Baneket. You can buy real Rolex, real gold with 200 diamonds for $300 on these sites. Tehát ezeken a szájtokon akár valódi Rolexeket is meg lehet venni $300. 10 pairs of real Armani jeans for $50 on Alibaba, eBay, and all of these places. Az Alibabán, eBay-en 10 pár Armani farmet is meg lehet $50 vásárolni. The Chinese factories love taking money from fools. Tehát a kínai cégek azok szeretnek hamisítványokból gazdagodni. Our company forbids the sale of our products on this type of sites, and many people have been conned. Nagyon sok munkatárs próbál ezeken az oldalakon pénzhez jutni, de most cheap products are fakes. That's what we tell them. Most cheap products. Azt mondjuk, hogy a legtöbb ilyen olcsó termék az hamisítvány. Let me ask you this. If someone you loved had diabetes or worse, would you go and buy insulin or other drugs from Alibaba or from eBay? Hadd kérdezzelek meg, hogyha valaki a szeretteid közül cukorbetegségben szenved, engednéd, hogy az Alibabán vegyen gyógyszert? Let me ask you this. Would you be prepared to risk your eyes by buying fake products and damaging your skin and eyes for the rest of your life? Hadd kérdezzem meg tőled, te kitennéd magad annak a rizikónak, hogy ilyen oldalakról vásárolnál hamis termékeket, és kitennéd magad annak, hogy esetleg ártasz magadnak? The only place you can buy safe and real product is from Jeunesse Distributors. We are not allowed to sell it online. Tehát az egyetlen biztonságos módja, hogy Jeunesse termékeket vásárolj, a disztribúciós hálózat. If you're looking for the best price, I can show you how to get it cost price and actually show you the product working. How does that sound? Hogyha valóban a legjobb áron szeretnéd megkapni ezeket a termékeket, mit szólsz hozzá, megmutatom, hogyan lehet ezt elérni, hogy olcsóban juss hozzá. I don't have time. Nincs időm. I know how you feel. Tudom, mit gondolsz. I felt the same way myself. Ugyanígy éreztem én is. And I found, és aztán megtaláltam. Once I realized what this was, this would give me more time. Rájöttem, hogyha fölfogom, hogy ebből az egészből hogyan lehet magamnak több időt előteremteni. If I can show you a way to do this without affecting what you already do, tehát, hogyha megmutatom, hogy csináld úgy, hogy az ne legyen kárára annak, amit jelenleg végzel munkát. Would you like to hear a little bit more? Szeretnél akkor egy kicsit többet hallani róla? Would you be willing to make or trade time for something that provides you with a great income for life? Tehát belefetszölnél egy kis extra időt arra, hogyha egy olyat teremtünk, amivel hosszú időre megalapozhatod a jövedelmet. One of the best ones is if Andrea says to me, Malcolm, I really don't have time. De az a legjobb, amikor azt mondják, Malcolm, nekem egyáltalán tényleg nincs időm. I would say time is the most valuable thing we have in our life. Akkor azt mondom, hogy az idő a legértékesebb dolog az életünkben. How would you like to never use those words again in your life? Hogy mit szólnál ahhoz, hogyha nem kéne soha ezekre a szavakra hivatkoznod
a jövőben. If I really could show you how to make more time and more money to enjoy the time that you have, what would you say? Mi lenne, megmutatnám, hogy hogyan tudnál magadnak sokkal több időt teremteni kötöttségek nélkül? Hogy If they really carry on with objections, we're not in the convincing business. We're not in the convincing business. If they carry on saying, "Oh no, I don't have time. I don't have time," hogyha továbbra is csak azt mondják, nem, nincs időm. you just say to them, "Look, if it changes, if that situation changes, let me know." Many people are doing our business part-time around everything else which they do. Akkor csak mondja annyit, jó, akkor térjünk vissza erre, hogyha úgy gondolod, hogy már több időd lesz, ugyanis rengeteg ember csatlakozik az üzleti. Now, there's a lot of information there. I know, a lot of information. Sok információ van, amit tudok. You know, we are professional networkers. Mi professzionális hálózatépítők vagyunk. Amateur network will earn $100, $150, $200 a month. Amateur. Csak az amatőrök azok, akik ilyen $100-150 keresnek. Professional networker can earn $10,000, $100,000, $1 million a month. Tehát a professzionálisok 10-100-1 millió dollárt keresnek havonta. It's your choice what you want to be. Az a te döntésed, hogy te mi akarsz lenni. For every excuse you can give me why you can't make this business work, I will show you 10 people who had the same problem as you and they made it work. Tehát minden egyes kifogás, amit fölhozol, mindegyikre tudok olyan példát mutatni a csapatomból. Malcolm, you don't understand Hungarian mentality. You don't understand Hungarian mentality. Malcolm, te nem érted a magyarok mentalitását. I don't want to understand mentality of Hungarian or anyone's mentality because I know basic mentality. Én nem is akarom egyáltalán a magyarok mentalitását, meg senki. Everybody loves their children. Everybody loves their children. Everybody likes to make extra money. Mindenki szeret extra They like good food. Szereti a jó They ételt. like to travel. Szeret utazni. They like good sex. Igen, azt is szeretik a jó. They like all the same thing in all the countries. The same. Minden országban ugyanezeket szeretik. The only difference is how we understand to deal with what they are looking for. Tehát az egyetlen különbség az csak abban van, hogy hogyan kezeljük ezeket, amit kifogásként. Malcolm, Hungarian people don't have much money. A második a magyaroktól. Nem, az magyar embereknek nincs sok I pénz. showed you last week this girl, the Thai girl. Múlt héten mutattam ezt a Thai hölgyet. She told her team there is going to be a big expo in 3 months. Azt mondta a csapat tagjainak, hogy lesz egy hatalmas expo 3 hónap múlva, és minden zafír, every sapphire will go to a free Cinderella ball, which will be the greatest event, a food event, night party, which you ever will have in your life. és elmondta, hogy minden zafír el fog jutni egy olyan vacsorára, egy olyan partin az expón, amiről csak álmodott egész She had életében. over 100 people in 3 months in Thailand who went sapphire. 100. Fact. 100 ember lett 3 hónapon belül zafír Tájföldön a csapatában. That was in a country where serum costs more than 1 month's salary in the countryside. Ez egy olyan országban volt, ahol egy szírum többe kerül, mint egy havi fizetés. If you keep telling yourself nonsense and you keep believing it, that's why you're poor. Hát azért vagy szegény, mert bemagyarázod magadnak ezeket a negatív gondolatokat. Are you telling me, really, in Hungary, if I really could show you that you put in $300, I can turn that into $600 within 1 month, 2 months, or 3 months. Really, I can turn 300 into 600. You're telling me that people would not be interested to hear about this. Tehát azt gondolod, hogy Magyarországon, ha én valakinek megmutatom, hogy lehet $300 $600-at csinálni, nem lesznek érdeklődők? If they put 300 in the bank, how much will they get after 1 year? Hogyha a bankba teszel $300, akkor mennyit kapsz egy év után? 20 cents, 50 cents, $1, what? 50 centet, $1. That's the problem. It's the way you think about it. Ez a probléma, ahogyan gondolkodsz erről. Do you really believe on this call, I'm going to finish shortly, I'm over time. Do you really believe that this serum, for what it does to someone's face, is expensive? I would ask you, compared to what?
hogyha valaki azt mondja, hogy ez a szérum, amit az arcunkra kenünk, ez drága, akkor megkérdezem csak, mihez You know készül? why you're not making money in this business? Tudod, miért nem csinálsz üzletet ebben a Because you ebben az all üzletben? of you, I think I have it here, you are so fixated with this type of product, which is so difficult to explain to people that you forget people like to look nice outside first. Most people do. Mert hogy az a baj veletek, hogy ezt a nagyon komplikált terméket, a Great finitet product, próbáljátok eladni, ami fantastic tényleg azt product, termék, fantastic, but it's de very difficult to explain to people. It de is nagyon nehéz elmagyarázni az embereknek. okay. I have to go because I have a Zoom call right now Mennem kell, mert egy másik Zoom callban leszek mindjárt. from Tunisia. So thank you, ladies and gentlemen. I hope you recorded this. I'll have a look at it. Have a great evening. I have to go. Okay, thank you, Malcolm. Bye-bye. Bye, have a Thank nice you. evening. Thank you. Bye. Good night. Bye-bye. Thank you. Thank you, Malcolm. Bye. Sziasztok.